or Christmas and New Year. Jó estét, és nagyon sok szellemi üdvözlet karácsonyra és a elkövetkezendő új esztendőre. What is your Christmas wish? Mi a karácsonyi kívánságunk? You have a wish for Christmas? Van valamilyen kívánságunk karácsony kapcsán? What is your wish for the New Year? Vagy mi a kívánság az új esztendőre? You must have some wishes. Biztos, hogy rendelkeztek valamilyen kívánsággal. Peace and harmony. Peace and harmony from whom? És ennek a két dolognak, békének és harmóniának kitől kellene jönnie? From the self. From the self. How are you going to do that? És hogyan lehet ezt elérni? Try to be Om Shanti. Try to be Om Shanti. Well, actually not everybody knows what that is. De nem mindenki ismeri ezt a kifejezést, Om Shanti. It simply means my essence is peace. I am a spiritual being and my essence is peace. Ennek a jelentése az, hogy az én lényegem a béke, én egy békés lény vagyok. But beyond peace and beyond happiness, de túl a békén és túl a boldogságon, what we wish really is well-being. Amit igazán kívánunk, hogy jól érezzük magunkat. If I can create well-being for myself, automatically I will create well-being for others. Hogyha ezt a jólétet megteremtem önmagam számára, akkor automatikusan ez megteremtődik mások számára is. And now, the colors that are needed are the colors of respect, the color of trust, the color of harmony. Amire most szükség van, az a tiszteletnek, a bizalomnak és a harmóniának a színei. And a rainbow has many colors. A szivárványnak nagyon sok színe van. And a rainbow comes after a very heavy storm. És a szivárvány mindig egy nagyon erős vihar után jelenik meg az égbolton. And now we are living at a time where there are many crises, many types of storms of many different levels. És most egy olyan időszakban élünk, amikor nagyon sok krízis van, nagyon sok szinten viharok dúlnak. But there is a rainbow. De aztán ott van a szivárvány. And that rainbow is the bridge to something new. És ez a szivárvány egy híd valami új felé. But it has to be created now. De ezt a valamit, ezt most kell megteremteni. And it has to be created inside. És ezt most belül kell megteremteni. Because we expect a lot of all of these things to sometimes come from other people. Mert általában azt várjuk, hogy ezek a dolgok külső helyekről, külső emberektől jöjjenek. But they don't have the strength. De ők sem rendelkeznek erővel. Have you tried to get respect from other people? Megpróbáltunk másoktól tiszteletet kapni? Do you ever get disappointed? Voltunk valaha is elégedetlenek? Have you trusted and you expect trust but it doesn't happen? Volt olyan, amikor elvártuk a bizalmat és mégsem történt meg az a bizalom? Because there's simply not strength. Egyszerűen azért, mert nincsen erő. There's not purity. És nincsen tisztaság. And purity is to be very clean inside and outside. A tisztaság azt jelenti, hogy nagyon világosak vagyunk belül és kívül is. So that's the number one color really is cleanliness. Az első számú szín valójában a világosság, a tisztaság. When I'm clean, amikor tiszta vagyok, világos vagyok, then I'm able to attract the good colors within myself. Akkor vagyok képes arra, hogy a jó színeket önmagam felé húzzam. And give them out. És azt ki is adjam, továbbadjam. So people now have a lot of fear and worry. Az emberekben mostanság nagyon sok a félelem és az aggodalom. Have you noticed? Ezt észrevettük? Yes, a lot. Huh? Ugye sok. It's not just the economic, there's many other things as well. Ez nem csak a gazdasági helyzet miatt van, ez nagyon sok más egyéb And helyzet so, miatt. this is the time when we really have to get back to what spirituality means. Ez az az időszak, amikor vissza kell térnünk ahhoz, ami a szellemiség, amit a szellemiség jelent. Basically, spirituality is to experience and to become aware of my inner system. A szellemiség valójában azt jelenti, hogy megtapasztalom újból a belső rendszeremet. That inside I do have
the original color of peace, of purity, of happiness. Hogy belül rendelkezem a tisztaság, a béke, a boldogság eredeti színével. But there's so much pollution that you can't see those colors very well. De olyan nagy a szennyeződés, hogy nem látjuk tisztán ezeket a színeket. It's all now one big mess. Egy nagy összevisszaság van. And just one color. És egyetlen egy szín maradt. Dark color. És ez pedig egy sötét szín. The original colors are bright and light. Az eredeti színek azok nagyon világosak és élesek. And they nourish. És táplálóak. Peace nourishes freedom. A béke táplálja a szabadságot. Love nourishes trust and respect. A szeretet táplálja a bizalmat és a tiszteletet. Purity nourishes truth and honesty. És a tisztaság táplálja a becsületességet és az igazságot. And knowledge, és a tudás, it nourishes the right methods at the right time. A tudás táplálja a helyes módszert a megfelelő időben. We need a lot of knowledge. Most nagyon sok tudásra van szükségünk. Not book knowledge, but knowledge that comes from having learned from experience. Nem a könyvek tudására, hanem arra a tudásra, amit a tapasztalatokból szerzünk. But also another thing that is very useful is silence. De egy másik dolog, ami nagyon-nagyon fontos, ez a csend. What do you get from silence? Mit kapunk a csendből? You like silence? Szeretjük a csendet? Do you like to be quiet sometimes? Szeretünk néha csendben maradni? Does silence make you nervous? Vagy a csend idegessé tesz? Or does silence make you feel filled? Vagy úgy érezzük, hogy a csend feltölt minket, teljessé tesz? But the real silence is what makes me then connect. Az igazi csend, ami képessé tesz az összekapcsolódásra. When I am silent, I become aware. Amikor csendben vagyok, akkor tudatossá válok. And then I connect with my deepest self, my soul self. I really connect with others, what they really are, not what I think they are. Mélyen összekapcsolom azzal, aki vagyok, és másoknál is azzal, akik ők valójában, nem azzal, akikről gondolják, hogy azok. And inner silence is the way to listen. És a csend a módszer, hogy halljak. To open the third ear and listen. Hogy megnyissam a harmadik fülemet és halljak. Because people say one thing, but they mean something else. Az emberek mondanak egy dolgot, de valami egészen mást értenek. I should be able to listen and hear properly. Nekem képesnek kell lennem arra, hogy pontosan halljak és megértsem. But also to listen to my own self. De ugyanakkor meg kell hallgatnom önmagamat is. Do you listen to yourself? Meghallgatjátok önmagatokat? Or do you talk too much? Vagy túl sokat beszéltek? The mind always chattering. Ja, a tudat az mindig csacsog. Many ideas, many feelings. Nagyon sok gondolat van benne, nagyon sok érzés. When we are noisy inside, amikor belül zajosak vagyunk, we can't hear ourselves. akkor nem tudjuk meghallgatni önmagunkat. And that's why I have to say to myself, keep quiet. Ezért kell azt mondani önmagamnak, maradj csendben. A very important, I don't know if you can call it color, but I think it is the color, but it is also a grammatical thing. Nem tudja, hogy igazán ez színnek lehetne nevezni, inkább egy matematikai dolog. Full stop. Hogy kitegyük a pontot. Because with the full stop, then I become quiet, I create space, I can step back, and I can listen. Hát ezzel a ponttal képes vagyok arra, hogy visszalépjek, hogy meghallgassam magamat. You know, in grammar, you have to, a sentence, you can't keep just writing and writing and writing. You have to put a full stop and start fresh. Amikor írunk valamit, akkor a mondatoknak van egy vége, és ott pontot teszünk, és kezdünk egy új mondatot. Nem lehet az egész egy mondat. So if we think and think and think and think and speak and speak and speak and speak and do and do and do and do and do, de ha csak állandóan gondolkodunk, beszélünk és cselekszünk, that was short translation. That was the essence.
then I will not be able to start fresh. Akkor nem leszek képes arra, hogy újból kezdjem. And it's very important to put a full stop to yesterday, begin fresh today. Nagyon fontos, hogy a múlt tegnap végére kitegyem a pontot, és ma valami új dolgot kezdjek. If I carry the rubbish from yesterday, then today is colored by that rubbish. Hogyha magammal cipelem a tegnap szemetét, akkor a mai napomat is beszennyezi ez a szemét. We are often colored by others. Általában mások színeznek be minket. Don't you get colored? Nem válunk másoktól beszínezetté? When you hear a story about somebody else, even though you may not be that interested, it colors your vision. Például hallunk valakiről egy történetet, lehet, hogy nem is annyira érdekel minket ez a történet, de mégis befolyásolja, beszínezi a látásmódunkat. And then you look at that person through that color. És aztán azt a személyt azon a színen keresztül látjuk, és nézzük. For the new year, it's very important to make a resolution. Tehát fontos, hogy az új évre tegyünk egy You know what it is? felismerést. I think it is useful for everybody. Én azt gondolom, hogy ez mindenki számára hasznos. Full stop on all waste. Hogy minden haszontalan, felesleges dolog végére tegyük ki a pontot. Not to justify waste. Ne bizonygassuk a felesleget, a haszontalanságot. Not to entertain waste. Ne szórakoztassuk. Because the more rubbish we get, the more diseases will come. Mert minél több szemét halmozódik fel, annál több lesz a betegség. The disease of comparing with others, the disease of superiority, inferiority, the disease of animosity. Az ellenségeskedésnek a betegsége, az összehasonlítgatásoknak a betegsége, vagy hogyha alsóbbrendűnek vagy felsőbbrendűnek érezzük önmagunkat. So I need to, clear my vision on a daily basis. Naponta meg kell tisztítani a saját látásmódunkat. To really be clean and begin with a fresh color. Valóban váljunk tisztává, és egy új látásmóddal kezdjük a napot. Can you do that? Meg tudjuk ezt tenni? On the past, on certain people. Tehát a múlttal kapcsolatban, bizonyos emberekkel kapcsolatban. Because the spirituality means that I do the things. A szellemiség azt jelenti, hogy meg is teszem ezeket a dolgokat. It's not time now to think. Tehát most nem annak, mint az idő, hogy gondolkozzunk. And long discussions. És hogy hosszú párbeszédeket folytassunk. It's a time to understand. Itt van annak az ideje, hogy megértsük. And do. És hogy meg is tegyük. Understand and do. Megértsük és megtegyük. Megértsük és megtegyük. Because when we do, then we get the power, the strength. Mert amikor megtesszük, akkor kapjuk meg az erőt. If we only think and speak, there will be no power. Hogyha csak gondolkodunk és csak beszélünk ezekről a dolgokról, akkor nem lesz erő. The power of love, the power of respect, the power of peace. A szeretet, a béke, a tiszteletnek az erői. You know, Christmas time is when they think of peace a lot, huh? Általában karácsonykor nagyon sokan gondolnak a békére. So, peace, of course, peace we say that actually peace is a power inside. It's a resource inside that we can reach through our thought. A béke egy forrás, egy belső forrás, amin keresztül el tudjuk érni a saját gondolatainkat. Because peace is part of our original goodness. Mert a béke az része az eredeti jóságunknak. You know, human beings have original goodness, not original. We are told sometimes it's original sin, you know. Általában beszélnek az eredendő bűnről, de az emberben eredendő jóság van. But if I can return to that original goodness, I'll find my peace, I'll find my purity, I'll find my freedom. Hogyha vissza tudok térni az eredeti jóságomhoz, akkor talán meg a békét, a szabadságot. Peace means I don't carry any burden of wasteful thoughts about others. A béke azt jelenti, hogy nem cipelek semmilyen felesleges terhet másokkal kapcsolatban. You have bad feelings for others, you'll never be in peace.
Hogyha rossz érzéseink vannak bárkivel kapcsolatban, és akkor soha nem lehetünk békében. No matter how much meditation I do, no matter how much I pray, no matter how much I ask anyone, or psychologist, or God for help. Nem számít, hogy mennyit meditálunk, vagy mennyit imádkozunk, vagy milyen segítséget kérünk ettől-attól egy pszichológustól például. I have to let go of bad feelings. Nekem kell elengednem a rossz érzéseket. Completely. Teljesen. Possible? Lehetséges? No. Nem? Possible? Lehetséges? You do it today. Na, tegyük meg ezt. Yes. And actually this is what I'm going to talk about later, the power of letting go. Erről fog később beszélni, az elengedés erejéről. Because, yes, through the power of a concentrated thought, I can go inside, I connect with my original peace. You heard of Om Shanti. Connect with my Shanti, connect with that original goodness and bring it into my consciousness. Ezt az eredeti jósággal össze tudok kapcsolódni, az Om Shantival, a békével, a felszínre tudom hozni a jóságot önmagamból. I also need to connect with the Supreme Source. De össze kell kapcsolódnom a legfelső forrással is. And that pure peace that is always there, through the power of thought, I'm able to bring it also into myself. De az a tiszta béke, ami ott van benne, a gondolaton keresztül, ez elér engem, önmagamba tudom szívni. So this relationship with myself, this relationship with the Supreme Source, önmagammal való kapcsolattal, és az legfelsővel való kapcsolattal opens a channel of new energy. megnyílik egy csatorna az új energiák számára. But is this enough? De ez elegendő lenne? It's very important. Ez nagyon lényeges. But there are 8 things I have to do. De 8 dolgot kell tennem. As well as that. Túl ezen. Is it too many? 8? Túl soknak tűnik a 8. I'll reduce it. Kicsit le kéne csökkenteni. 8 is too many? 8 things I have to do. Tehát 8 dolgot kell még emellett megtennem. The first Az one. első dolog. Step back. Vissza kell lépnem. Withdraw. Visszalépni. Turn within. Become introspective. Befele kell fordulni, befele fordultá kell válni. And in this state of stepping back, és a visszalépésnek ebben az állapotában two things I'm able to do. I'm able to have perspective. 2 dologra leszek képes, más perspektívával fog rendelkezni. I see the whole picture. Látni fogom a teljes képet. And also I come closer to my inner self. És közelebb kerülök a saját belső énemhez. I don't have crowded thoughts, crowded feelings inside. Nem lesz túl sok gondolat bennem, túl sok érzés bennem. I give oxygen to my mind when I step back. Helyette oxigént adok a saját tudatomnak, akkor, amikor vissza tudok lépni. People who complain about stress and worry and pressure need this. Azoknak az embereknek, akik a stressz, az aggodalom, a nyomás miatt panaszkodnak, különösen szükségük van erre. Step back for a moment. Visszalépni egy pillanatra. Go inside. Befele fordulni. Connect with my soul self. Összekapcsolódni az forrásommal. Stop thinking so much. Abba hagyni a túl sok gondolkodást. And this has to be it's an exercise. De ez egy gyakorlat. That has to be practiced often during the day. Amit gyakran kell gyakorolni a nap folyamán. You know, if you eat too much and you don't exercise, you get too big. Ha túl sokat eszünk és nincsen semmilyen testi gyakorlat, akkor egy idő után nagyobb lesz a kövére. The mind eats a lot of wasteful thoughts. Hogyha a tudat nagyon sok haszontalan felesleges gondolatot eszik, it doesn't do any exercise. És nem csinál semmilyen gyakorlatot. That is, when it's always lost in the external and never steps inside. Vagyis amikor mindig elmerülté válik a külső dolgokba, és soha nem fordul befelé, no balance. Akkor nincs egyensúly.
we lose our, if we're always out or always in, either two, we lose our balance. Elveszítjük az egyensúlyt, hogyha túlzottan kifele fordultak vagyunk, vagy túlzottan befele fordultak vagyunk. I have to always be able to do both. Tehát képesnek kell lenni, hogy mindkettővel rendelkezzünk. But when I go in, amikor befele fordulunk, some people go in, but they become moody and they become negative. That's not the right way to go in. They don't talk. Például sokan befele fordulnak, de ugyanakkor ilyen hangulatfüggőkké válnak, nem beszélnek, rossz kedvűek lesznek. If you go in the right way, you open the key of positivity. You unlock that energy of positivity and optimism. De hogyha helyes módon tesszük, helyes módszerrel tesszük a befele fordulást, akkor kinyitjuk a pozitivitás és optimizmus ajtaját. If you go in the wrong way, de hogyha ezt helytelen módon tesszük, you lose all the keys. Akkor elveszítjük az összes kulcsot. Just the same things going over and over and over again. Ugyanazok a dolgok ismétlődnek újból és újból. And the person becomes obsessive with negative, something negative. Egy ilyen személy a saját negativitásának válik a megszállottjává. And this brings imbalance in the emotions and the mind. És ez hozza az egyensúlytalanságot az érzésekben és a tudatban. When we focus on something negative or wrong over and over again, we get imbalanced. Hogyha újból és újból a negatívra, a rosszra koncentrálunk, akkor elveszítjük az egyensúlyt. So yes, the first thing I have to do is step back, but do it in the right way. Az első dolog, amit meg kell tennem, vissza kell lépnem, de ezt helyes módon kell tennem. When I step back and step in, then a second thing starts to happen. És amikor ezt megteszem, tehát visszalépek és befele fordulok, akkor a másik dolog is elkezdődik. And it is the key to my happiness. És ez pedig a saját boldogságomnak a kulcsa. It's the key to doing things correctly. Ez annak a kulcsa, hogy a dolgokat helyes módon tegyem. What is that? És mi lehet ez? Discernment. A megkülönböztetés. The power to discern. A megkülönböztető képesség, az erő. You see, if I'm not peaceful, I'm not clear. Hogyha nem vagyok békés, akkor nem lehetek tiszta, világos. And when I'm not clear, I cannot discern properly. És amikor nem vagyok világos és tiszta, akkor nincsen megfelelő megkülönböztetés. And we discern to see what is appropriate. We don't come into judgment of wrong and right. What is appropriate today? Képesek vagyunk megkülönböztetni, hogy mi helyes, mi helytelen, mi az, amit tennünk kell. This we need to color our life more and more and more. És ezzel kell egyre jobban beszínezni a saját életünket. We have to discern about people, we have to discern about situations. Jól kell megkülönböztetnünk az embereket, a különböző szituációkat. But make sure understand there's a difference between discerning and judging. De ugyanakkor ismerjük fel a különbséget, a megkülönböztetés és az ítélkezés között. If I judge, I label. If I discern, I can find appropriate solutions. Hogyha megkülönböztetek, akkor megtalálom a helyes megoldást, hogyha viszont bíráskodom, akkor felcímkézek másokat. Very often we judge, we don't really discern. Nagyon gyakran bíráskodunk, ítélkezünk, és nem pedig megkülönböztetünk dolgokat. A person who discerns, has a certain, not just peace, but also kindness in their attitude. Ez a személy, aki megkülönböztető képességgel rendelkezik, nem csak békével, de kedvességgel is rendelkezik. A person who judges tends to be very critical and very rejecting. Ugyanakkor az, akiben bíráskodás van, ítélkezés, az kritikussá válik, elutasítóvá válik. And so when I discern properly, what will happen? Tehát amikor jó a megkülönböztető képesség, akkor mi történik? The third thing? Mi az a harmadik dolog, ami megtörténik? Decisions will be accurate. I will have the power to decide. Erőm lesz ahhoz, hogy döntsek, döntést hozzak. One wrong decision can have consequences for years and years. Egyetlen egy helytelen döntésnek ott lehet a következménye hosszú-hosszú évekre. Whatever it may be.
bármi is legyen az a if I discern properly, I will decide accurately. Ugyanakkor, ha jól megkülönböztető képesség, pontosan fog dönteni. But if I am full of desire, wanting things, vágyakkal, dolgokat akarok, or emotions, vagy érzelmeim vannak, anger, desire for justice, hogy a harag van bennem, vagy igazságot akarok, I won't make right decisions. Akkor nem fogok jó döntést hozni. And then the consequences can be big. És akkor ennek a következménye igen nagy lehet. I remember my aunt, she was always, when I used to go and visit her, emlékszem a nagynénémre, amikor meglátogattam. She would always complain about her husband, my uncle. Mindig panaszkodott a nagybátyám miatt. He does this, he doesn't appreciate me. He's, ezt teszi, azt teszi, nem méltányolja, amit teszek. Does that, And I decided one day that I'm not going to listen anymore. És egy nap eldöntöttem, hogy ezt már tovább nem fogom hallgatni. And I said, it's a waste of time to keep speaking like this. És mondtam neki, hogy teljesen felesleges így beszélni. And I said, Aunt, because, you made the decision to marry him. Mondtam a nagynénének, hogy ez a te döntésed volt, hogy hozzá menjél. Did anyone push you? Bárki is odalökött hozzá? She said, no, actually my mother told me not to marry him. Nem, valójában az anyám mondta is, hogy nem menjek hozzá férhez. Ne legyek a feleségem. Because he had the characteristic, he had good qualities, but he had jealousy. He was a very possessive person. Egy olyan szeméről van szó már a nagybácsiról, aki nagyon nagy volt benne a birtoklási vágy és féltékeny típus volt. And she was very pretty, when she was young, and so. Néni pedig nagyon csinos volt fiatalon. And she didn't realize he had this jealous streak, but her mother noticed it. És ő maga fiatalon nem látta, hogy a férjében ott van ez a tulajdonság, a féltékenység. Her mother told her, he has this characteristic. Rendelkezett ezzel a tulajdonsággal. You're going to have problems. És mondta az anyja, hogy később neked ezzel problémáid lesznek. Oh no, look, I'll change him. Ugye azt mondta nagynéni, hogy nem, majd én megváltoztatom őt. She said, my mom said, no, you won't change this. De az anyja mondta, hogy nem, te nem leszel rá képes, hogy megváltoztasd. But he's so handsome, he's so good, Ugye azt látta benne nagynéni, hogy milyen csinos a férje, hogy milyen jó. As I say, love is blind. Ugye szokták mondani, hogy a szerelem az vakká tesz. But the neighbors can see very well. De ugyanakkor a szomszéd nagyon jól látja, hogy mi folyik ott. She said, my mother tried. She said, look, be careful, think about it. És anya próbálta őt figyelmeztetni, és mondta, hogy legyél ezzel óvatos. And here I am, she said, 25 years later. És most itt vagyok 25 évvel később. Regretting my choice. És sajnálom, hogy ezt a döntést hoztam. But I said, do you really regret it, or you just like to complain? De valóban sajnálod, vagy csak szeretsz panaszkodni, kérdeztem. Because when you just regret, and you're still attached, mert amikor csak sajnálat van bennünk, és közben ragaszkodunk, you complain because you want pity from others. Akkor panaszkodunk azért, mert másoktól együttérzés, sajnálatot akarunk. Make a change. Tehát változzunk meg. So if it's so bad, divorce him. Hogyha vigyünk valami változást véghez, hogyha ő annyira rossz, váljunk el tőle. But she was Italian, so. De hát ő persze olasz volt. How can I divorce? És kérdezte, hogy hogyan válhatnék el. What will people say? Mit fognak majd az emberek mondani? I'll be alone. Én akkor egyedül leszek. I have no money. Nem lesz pénzem. And the whole reasons why. És aztán fölmerült ez a sok-sok ok, miért nem válna el. I didn't really mean it. I said it more as a joke for her to wake up a bit. De igazán én nem is mondtam neki ezt komolyan, csak hogy felébredjen, egy viccesen mondtam, hogy váljon el. But I said, well then, if you accept that situation, you must be responsible because you're making the choice now to accept to be there.
De ugyanakkor viszont azt mondtam neki, hogy ha elfogadod ezt, hogy ez a te döntésed, akkor fel kell vállalnod a döntésnek a felelősségét. Te fogadod el ezt a döntést. It's another choice you are making. Tehát most egy másik döntés, egy másik választást hozol. See, every choice we make at whatever point in our lives has consequences, even 10 years or 20 years after. Minden választásnak van valamilyen következménye, lehet ez a következmény 10 vagy 20 év után jelent meg az életünkben. So this third power to decide, I need to be very careful how I decide. Tehát a harmadik erő, ami nagyon-nagyon fontos, hogy hogyan döntünk. That's why it's better to wait and be a little patient. Jobb egy picikét várni, türelmesnek lenni a döntésekkel. Rather than being impulsive. És ne pedig ilyen valamilyen impulzusra tegyük ezt. Or needy. If we're needy, we make wrong decisions. Vagy pedig, hogyha szükségleteink vannak, akkor is lehet, hogy rossz döntést hozunk. So no matter how much I can go in, I can connect with God, I can have that, but if I'm making mistakes in my behavior, nem számít, hogy mennyire kapcsolódunk össze Istennel, vagy a belső forrással, ha továbbra is hibákat követünk el, nothing can change things. Akkor semmi nem változik a dolgainkban. I've got to understand, I've got to see. Meg kell értenem, látnom kell. Of course, I'm not condemned to a choice that I've made in the past, because I can always change. Tehát nem vagyok, tehát nem köteleznek a választásokban, mindig lehet valamilyen változás. But I've got to have the courage to change. De ugyanakkor bátorság kell a változáshoz. So there's two other things I have to do. És ehhez viszont két másik dologra van szükség. The fourth thing, és ez a negyedik dolog. The power to let go. A negyedik dolog az elengedésnek az ereje. And go back to the essence of things. És hogy visszatérjünk a dolgoknak a lényegéhez. Let go of the past. Elengedni a múltat. Let me let go of regret or guilt or fear. Tehát elengedni a sajnálatot, a bűntudatot, vagy a félelmeket. And let me get to the essence. És visszatérni a lényeghez. And the essence of my own self is peace. És a saját lényegem maga a béke. But even, for example, when speaking, például amikor beszélünk, one should let go of unnecessary words and get to the essence of it. El kell engedni a felesleges szavakat, és a lényeghez kell visszatérni. Because otherwise, overspeaking creates non-communication. Mert a túl sok beszéd, ez gátja az igazi kommunikációnak. When people talk too much, you don't know after a while what they mean. Az emberek túl sokat beszélnek, akkor végül nem tudjuk, hogy mit is akartak mondani. Because people camouflage often. Az emberek tudnak nagyon sokat beszélni, fecsegni. So let go. Tehát elengedni ezt is. Of being defensive, of being fearful. Then I will just be essence. És hogy védekezővé válunk, vagy pedig félelmentes, vagy félelmeink vannak. And letting go means I become lighter. És elengedni azt jelenti, hogy egyre könnyebbé válok. I become clearer. És tisztábbá, világosabbá. And I can move more easily through life. És sokkal könnyebben tudok mozogni az életen keresztül. And so even overthinking. Tehát a túl sok gondolkodás. Must let go of overthinking. Ezt is el kell engedni. Going round in circles. Ez egy ilyen körforgás, egy állandó körforgás, a túl sok gondolkodás. Really, this is a reason why people have mental imbalances. Ez az ok annak, hogy az emberekben nagyon sok a mentális egyensúlytalanság. They've become obsessed with a particular idea, a particular thought, even a particular person, and it goes round and around and around and around. Egy dolognak, vagy egy gondolatnak, vagy akár egy személynek a megszállottjaivá válnak, és ez állandóan ott van bennük, újból és újból. And it becomes a habit. És aztán egy szokássá válik. And once it's a habit, it's very difficult to actually stop it. És amikor ez egy szokássá válik, akkor nagyon nehéz megállítani. But this is why I should see something before it becomes a habit.
Ezért van az, hogy föl kell ismerni a dolgokat, mielőtt szokássá válnak. Speak to the self. Beszéljünk önmagunkhoz. In Greek, meditation, the word for meditation is dialogismos, that is dialogue. Speaking with yourself. Azt a szót, hogy meditáció úgy fordítják, hogy önmagunkkal való beszélgetés. Become the observer of my mind. I become the observer of my mind and say, stop this. Saját tudatom megfigyelőjévé válni, és azt mondani, hogy állj. Let go. Elengedni. Of the unnecessary and go to the essence. A haszontalant, a szükségtelent, és visszatérni a lényeghez. And then all the burdens fall off. És aztán minden teher lehullik. Let go. Elengedni. But then I need a fifth power to be able to let go. De aztán szükség van az 5. erőre is, ahhoz, hogy elengedjük a dolgokat. What do I need? Tehát mi lehet ez az 5. erő, amire szükség van? I need courage. A bátorság ereje. The courage that makes me determined. A bátorság, ami határozottá tesz. This must go, and it must go now. Ennek a dolognak véget kell vetni, és ennek most kell véget vetni, el kell engedni. Like, if you go on a diet. Például valaki diétázik. If you don't have the courage to be determined, you'll say, after Christmas. Ha nincsen bátorság, nincs ez a határozottság, akkor azt mondjuk, na majd karácsony után. And then, after New Year. Aztán azt mondjuk, hogy na majd az új esztendőben. And then, after Easter. Na majd húsvét után. Yes? Or smoking, or drinking, whatever. A dohányzással, vagy az ivással. I have to have, with courage brings me determination. A bátorság hozza meg a határozottságot. Because I understand what's beneficial for me. These things are not good. Miért? Mert megértem, hogy mi a hasznos számomra. Tudom, hogy ezek a dolgok nem hasznosak. Why do I get entangled in another person? They said this, they did that. What a waste of time. Stop it. Miért ragadok bele másokba? Ezt mondta, azt mondta, hagyjuk ezt abba. Have you ever done that? Valaha is tettünk ilyet? Got entangled in others? Hogy megragadtunk másokban? Must have. Biztosan. But you need a courage then because you have to cut the strings. Otherwise, if you complain about somebody, you are, and you keep complaining about them, it's because you have become their puppet. You have accepted that situation. Amikor mások miatt panaszkodunk, és sokszor tesszük ezt, akkor valójában mi váltunk bábukká, és mi engedtük meg, hogy ők minket húzzanak, vagy Why can someone give me sorrow? Miért engedem meg, hogy bárki szomorúságot adjon nekem? Because I have agreed to be their puppet. Én elfogadtam, hogy én majd a bábúvá válok. Because I am dependent. Azért, mert függök dolgoktól. Yes. So I need the courage to be able to cut the strings. Ezért van szükség arra, hogy képes legyek elzárni, vagy elvágni, meg elzárni sem a magamat, elnézést. Yes. Yes. So we tell the audience to shut their phones, but then the people who are organizing don't do it. So, see? But courage to cut the strings. Tehát bátorság, hogy elvágjam ezeket a fonalakat, szálakat. Keep this in the mind very deeply because it's really a fact, and I will not get fresh color in my life if I don't acknowledge what I'm doing. Nem fogok friss energiát kapni a tudatomból, hogyha nem ismerem fel, hogy mit kell tennem. Be free. Legyek szabad. When I have courage, I'm determined. I cut any strings, I'm free. Hogyha bátorság van, akkor határozottá válok, és így tudok szabaddá válni a döntéseimmel. You like the color of freedom? Tetszik nekünk a szabadság színe?
Or you like the color of complaint. Vagy jobban kedveljük a panaszok színét. You like talking about problems. Jobban szeretünk a problémákról beszélni. My choice. Ez az én választásom. Always. Mindig. Isn't it? Or sometimes it's my choice, sometimes it's somebody else's. Vagy úgy gondoljuk, hogy csak néha az én választásom, és más alkalmakkor mások választása. What I put in my mind, what I put in my heart, I'm choosing. Mindaz, amit elhelyezek a tudatomban, vagy elhelyezek a szívemben, ez az én választásom. Nobody can put anything inside unless unless I'm so weak that I allow them. Tehát mindaddig nem tud senki valamit oda tenni az én tudatomba, vagy szívembe, amíg én nem engedem meg, hogy ezt megtegyék. We need the color of strength. Tehát ehhez szükség van az erőre. Strength is not to be aggressive. De az erő nem azt jelenti, hogy agresszívá válunk. Doesn't mean to get into conflict or fights. Nem azt jelenti, hogy másokkal konfliktusba kerülünk, vagy másokkal harcolunk. Real strength is to be really free. Az igazi erő azt jelenti, hogy szabaddá válunk. And I have the courage and determination to keep that freedom. És határozottsággal rendelkezünk, hogy meg is őrizzük azt a szabadságot. So when that is happening, amikor ez történik, 3 other colors will come in my life. Akkor 3 másik szín fel fog merülni az életemben. So the 6th color, tehát a 6. szín, it is the power to the color of tolerance. Ez a toleranciának a színe. Tolerance means I respect, A tolerancia I accept. Azt jelenti, hogy tisztelek, hogy elfogadok. And I can put benevolent boundaries. Képes vagyok jótékony határvonalakat szabni. Because tolerance doesn't mean to keep swallowing. Tehát a tolerancia nem azt jelenti, hogy mindent lenyelek. Otherwise you'll become like a gas balloon and explode at one point. Mert egy idő után olyanná válunk, mint egy gázléggömb, és fölrobbanunk. I've seen people like that. They say, I'm very tolerant, and they're like gas balloons. I'm very tolerant. You're just waiting. One little prick of a pin, and then boom, the whole thing will go on. És sok olyannal találkoztam, aki olyan volt, mint egy nagy ilyen léggömb, és mondta, hogy én nagyon toleráns vagyok, de ő tudta, hogy csak egy szúrás, és már fölrobban. Yeah. So tolerance is really accept the differences. A tolerancia azt jelenti, hogy valóban elfogadom a másságot, a különbözőséget. It doesn't matter if somebody doesn't suit me or is like me or does what I like. Doesn't matter. Nem számít, hogyha mások nem igazán fekszenek nálam, vagy nem nagyon tetszem nekik. You have to give that margin for that expression. Hát ezeknek a kifejeződéseknek is, hogy így if someone intrudes on your area or yourself too often, ezeknek is lehetőséget kell adni, hogy mások kifejezzék, amit gondolnak. Then I need the courage to put boundaries. Tehát ezért van szükség bátorságra, hogy felállítsam a határvonalakat. But those boundaries should not be walls. De ezek a határvonalak ne falak legyenek. Just clear lines. Csak egyszerűen tiszta vonalak. And I shouldn't be afraid of their reaction. If we are afraid of others' reactions, then we will have the wrong tolerance. És hogy nem szabad félnünk mások reakciójától, mert ha félünk tőlük, akkor nem igazán helyes a toleranciánk. And a good boundary, és egy jó határvonal, one day will become bridge to the other person. Egy nap egy híddá válik a másik személy felé. But if you make a boundary into a wall trying to defend the self and protect the self too much, it just becomes a thicker and thicker wall. Ugyanakkor, hogyha ez a határvonal egy fallá válik, és ezt a falat egyre szélesebbé, vastagabbá tesszük, akkor egy védelmi vonal lesz. It's going to be, discernment. I mean, all these colors are very necessary. Ezek a színek mind nagyon lényegesek. As I said, they're the key color. Tehát, hogy mondtam, az alap vagy a kult színek. Is discernment. Hogy a kult szín ebben a megkülönböztetés. Another key color is the ability to be accepting.
És a másik nagyon fontos kulcsszín az elfogadásnak a képessége. If my ego is strong, I cannot be very accepting. De ugyanakkor, ha az egóm túl erős, akkor nem vagyok képes az elfogadásra. I won't be respecting difference if I have a strong ego. Nem fogom tisztelni, elfogadni a különbözőséget, a másságot. So I need the courage to dissolve my ego. Tehát ezért szükség van ahhoz, hogy fel tudjam oldani a saját egómat. Otherwise, mert máskülönben I find myself a lot in conflict and even feel isolated. Úgy fogom találni, hogy nagyon sok konfliktusom van másokkal, és izoláltá válok. And the seventh color of the spiritual rainbow. És ennek a szellemi szivárványnak a 7. színe Adjustment. To adjust. Tehát, hogy alkalmazkodni dolgokhoz. That is to be flexible. Vagyis rugalmasnak lenni. You see, if I have strong roots inside, ha belül erősek a gyökereim, if I have a strong foundation, hogyha nagyon erős az alapom, I can be flexible. akkor képes vagyok a rugalmasságra. If I don't have those roots inside me, if I don't have that foundation, then any storm will come, it will blow me over. De hogyha nincsen meg ez az erős alap, ha nincsenek erős gyökereim, akkor bármilyen vihar jön, és el fog fújni. What are those roots? Mik ezek a gyökerek? What we said in the beginning. Amiről az elején beszélt. The spiritual self. Ez pedig a szellemi én. Not the social self or the physical self. Nem a the fizikai spiritual én, self. nem a társadalmi én, hanem a szellemi én. And that spiritual self is the natural resources of I, the soul. És ez a forrás pedig az, hogy én egy lélek vagyok, én a lélek. I exist. Én létezem. As do others exist. És ugyanígy mások is léteznek. And the fact that we all exist means that each one has their value. És az a tény, hogy mindenki más is létezik, az bizonyítja, hogy nekik is van értékük. So when I know my own, amikor ismerem a saját értékemet, I will also be appreciative of others' value. Akkor fogok másokat is méltányolni. And I will have a great ability to be flexible. If I'm weak, és képes leszek arra, hogy sokkal rugalmasabbá váljak, de hogyha gyenge vagyok, I'll be dogmatic. akkor dogmatikussá válok. I'll be rigid. Merevvé válok. I'll be very defensive. Nagyon védekezővé válok. Very inflexible. Rugalmatlanná válok. Because I don't have that inner strength. Mert nem rendelkezem azzal a belső erővel. I don't have the roots. Nincsenek meg azok a gyökerek. Of my spiritual self. A szellemi énemnek a gyökerei. So, I'm stuck. I can even become very fanatic with something. Nagyon fanatikussá válhatok dolgokban, és megragadhatok dolgokban. With an idea, with a person, with a belief. Megragadhatok egy gondolatnál, egy személynél, egy elképzelésnél, egy hitnél. A person who can adjust, who is flexible, has their quality is cheerfulness. De annak a személynek a minősége, aki rugalmas, aki képes az alkalmazkodásra, a vidámság. They're optimists. Ők optimisták. For them, a problem is never a problem. Számukra egy probléma valójában nem egy probléma. Right? Ez így van? A problem, they see it as a stepping stone, not as a block. Egy problémát ők nem egy blokknak, nem egy gátnak tapasztalnak, hanem egy lépcsőfoknak. And optimism brings enthusiasm. És aztán ez az optimizmus hozza meg a lelkesedést. Enthusiasm brings hope. És a lelkesedés megteremti a reményt, és azt mondják, hogy igen, ez lehetséges. They're not stuck. Nincsenek megragadva. Flexible people, because they're strong inside, azért, mert belül erőteljesek, and never get stuck. Weak people get stuck. És soha nem ragadnak meg sehol, a gyengék ragadnak meg. And then the final color, utolsó szín,
That as a result of all the others, és ez a végső, az eredménye is cooperation. az együttműködés. It's like the hands, all the fingers cooperate together. Ez olyan, mint a kezünk, ahol minden új együttműködik a másikkal. Cooperation comes when you allow space to the speciality of the other. Akkor van együttműködés, amikor lehetőséget adunk, hogy a másik is kinyilvánítsa a különlegességét. They have a talent, they have a speciality. I welcome it. I'm not afraid of it. I'm not jealous of it. I'm not competing with it. Neki is van, a másiknak is van valamilyen különlegessége, valamilyen értéke, ezért én nem vagyok féltékeny, és azzal nem versengek. People who have insecurity get jealous. De azok az emberek, akikben bizonytalanság van, belső bizonytalanság, ők azok, akik féltékennyé válnak. Get very competitive. Nagyon versengővé válnak. They cannot welcome. Nem tudják igazán köszönteni The difference. a különbözőséget, a másságot. And the speciality of another. Vagy mások különlegességét. So cooperation means to be able to complement. Tehát az együttműködés azt jelenti, hogy hozzá tudunk tenni a különbözőséghez, a mássághoz. Life is based on everything complementing, Life is based on everything complementing. Tehát az életben minden megvan a maga helyén. The arms complement the legs. The eyes, the mouth, all complements the face. Ezek minden a testünkön kiegészíti a másikat, tehát a kezünk, a lábunk, minden testrészünk kiegészíti a másik testrészünket. That is working together to create something. Tehát együtt működik, együtt dolgozik a különböző testrész azért, hogy valami új dolgot teremtsen. My stomach complements my throat. If I put food down my throat and then there's no stomach, what's going to happen? Mi történne akkor, hogyha a számon bemenne az étel, de nem lenne gyomrom? Ugye egyik kiegészíti a másikat. You need everything. Tehát mindegyikre szükségem van. So also, some people are very good on technical things. I know it is very good with computers, Tehát például valaki nagyon jó ért a komputerekhez, nagyon jó ért a Some people are very good in cooking. Some people are very good in this. this. A főzésben, a harmadik pedig valami más dologban jó. You need all those Tehát talents. ezekre a talentumokra, képességekre mind szükség van. A task always needs different specialities. Egy feladathoz szükség van a különböző képességekre, különlegességekre. And that's the basis of the color of cooperation. És ez az együttműködés színének az alapja. People that cannot cooperate with others means they don't appreciate. They cannot. They only see what's in front of their nose. They can't see further. Tehát azok, akik nem tudnak együttműködni, nem látják a másiknak a különlegességét, csak az órukig látnak, nem látnak tovább. Afraid of difference, rather than celebrating and welcoming difference. És félnek a különbözőségtől, a másságtól, nem köszöntik azt a másságot, hanem félnek attól. Why do you think there have been so many wars between countries, between religions, between the same people in a country who are of different class? Miért volt olyan sok háború, akár országok között, vagy vallások között, vagy egy országon belül a különböző osztályok között? Why? Miért? They can't appreciate difference. Mert nem tudják elfogadni a másságot, méltányolni a másságot. Difference is necessary to creation. De ugyanakkor a másság, a különbözőség fontos az When alkotáshoz. people have ego, they always have insecurity. Azokban az emberekben mindig bizonytalanság van, akikben ego van. And that insecurity creates the complexes of superiority and inferiority. És ez a belső bizonytalanság teremti meg a felsőbbrendű vagy alsóbbrendű érzést. So, spirituality means going beyond all of these negative things Szellemiség azt jelenti, hogy túlmegyünk mindezeken a negativitásokon, and go back to my original self. és visszatérünk az eredeti énünkhöz. There is a self that is valuable. There is a self that is not driven by ego.
Van egy énünk, amit nem az ego mozgat, működtet. There is a self that has natural kindness and respect for all things. Az énünk, amiben ott van a természetes kedvesség. And I just have to connect with it. Give myself this gift this Christmas. Egyszerűen csak kell kapcsolódnom ezzel az énemmel, legyen ez az ajándék most karácsonykor önmagamnak. And give it to others. És ezt adjam át What do másoknak people is. want? They want real peace, they want real respect. This is what they want. Az emberek valójában igazi békét, igazi tiszteletet akarnak. Let's give them. Tehát adjuk át Let's ezt nekik. color them, right? Színezzük be őket ezekkel az ajándékokkal. Become a painter. Váljunk egy festővé. You like painting? Szeretünk festeni? Paint. Paint your relationships. Fessük be a kapcsolatainkat. Yes. Paint them with patience. Paint them with acceptance. Paint them with peace. Paint them with trust. Fessük be azokat a békével, a türelemmel, a bizalommal. Right? Helyes? Ez így helyes? You like to paint? Szeretünk festeni? So, many colors, always very nice. People like variety. Tehát nagyon szép, sok színnek lenni. Az emberek szeretik a sokszínűséget. And to be a good painter, spiritual painter, De ahhoz, hogy egy jó szellemi festővé váljunk, you don't need a lot of talent. nem kell ehhez nagyon sok talentum. Just need to be a little bit silent, a little bit introspective. Csak egy kicsit legyünk csendesebbek, befele fordultabbak. Willing to learn. Kívánjuk szeressünk tanulni. And a lot of humility. És legyen nagyon sok alázatosság. Without humility, you'll never paint. Without humility, you'll never be able to paint. Tehát alázatosság nélkül soha nem leszünk képesek festeni. The ego interferes. Na akkor az ego közbelép. Why should I be patient? I've done it long enough. Miért kéne türelmesnek lenne, már olyan hosszú ideig csinálom ezt. My sweetness is never appreciated. Az én kedvesem soha nem méltányol engem. How long? How long? Ja, hogy mennyi ideig még, hogy ez így menjen. As long as is needed. Amennyi ideig szükség van erre. Not to be stingy. If you're stingy, can't be a painter. Ne legyünk fukarak ezzel. Ha fukarral válunk, akkor nem lehetünk jó festők. If you measure all the time what you did, you can't be a painter. Ha állandóan azt méregetjük, hogy mennyit adtunk, akkor nem tudunk jó festőkké válni. I did this, and they're not doing anything. Ennyi mindent tettem, és ők semmit nem tesznek. I've given so much. Olyan sokat adtam már. Why measure? Miért számoljuk, hogy mit adtunk? Miért mérlegeljük, hogy... If I'm doing something from a good motive, I will never measure or get tired. Hogyha valamit jó motivációval teszek, akkor soha nem fogom méregetni, mit tettem, és nem fog belefáradni. I'll never be a good painter if I haven't got honest motives. De soha nem váltok egy jó festő, hogyha nincsen őszinte motiváció. Never. És soha. Never. Soha. Expect or think that someone has to change. Ne gondoljuk azt, és ne is várjuk el, hogy a másik változzon meg. They'll never do it. Ők soha nem fogják úgy tenni. Because expectation creates pressure and that people don't like it. Mert az elvárás az a másikra nyomást gyakorol, és a nyomást senki nem szereti. A spiritual painter says, let me change. Egy szellemi festő azt mondja, hogy oké, akkor változzam meg én. They have the courage to change themselves and then others will change. They'll see the example. Ők bátorsággal rendelkeznek, hogy változzanak, és mások látva a példát, szintén változni fognak. So, tehát be a good painter. Váljunk egy jó festővé. A spiritual Da Vinci, you know? Egy szellemi Da Vinci-vá. Or whoever you like. Vagy lehet más festő is, akit kedvelünk. So, and you know, the silence where I connect with myself, I connect because actually God is the supreme artist. Tehát a csendben összekapcsolódunk Istennel, mert valójában Isten a legfelső művész. He's always painting. Ő mindig fest.
bit of love, bit of peace, here, there, everywhere, all over the planet. He's making... Az egész földre mindenhova tesz egy kis színt, szeretetet, ezt vagy azt. Loving collage, of things. Különböző kollázsokat készít. And he always has plenty. És sok ilyennel rendelkezik. And gives to everyone. És mindenkinek ad. Whether you're Hungarian, whether you're Chinese, whether you're... attól, hogy magyarok vagyunk, kínaiak vagyunk, angolok vagyunk. Whatever you like, whatever you want. Bármit akarjunk, azt megadjuk. But I have to remain connected. De ehhez nekem össze kell kapcsolódnom vele. So remember the supreme painter. Emlékezzünk a legfelső festőre. The father and the friend. Az atyára, a barátra. Paints me and teaches me how to paint others. Arra, aki megfest engem, és megtanít engem arra, hogy megfessek meg másokat. When I receive spiritual love, aren't I going to share it? When I receive that peace, aren't I going to share it? Amikor például kapok szellemi szeretetet, vagy szellemi békét, akkor nem akarom azt másokkal is megosztani? This is the best cooperation. Ez a legjobb együttműködés. Real cooperation is when you give the best of yourself. Az igazi együttműködés az, amikor a legjobbat adjuk önmagunkból. And that inspires others to give the best of themselves. És ez inspirál másokat arra, hogy ők is a legjobbat adják önmagukból. And, the connection with the supreme artist, the supreme soul. Összekapcsolódni a legfelső művésszel, a legfelső festővel, gives me the energy to keep doing that. Ez adja meg az energiát, hogy tovább tudjam folytatni. So for Christmas, tehát karácsonyra, paint a nice picture. Rajzoljunk vagy fessünk egy szép képet. And for the new year, és az új évre, just keep painting. Továbbra is fessünk. So let's do a little bit of inner painting at the moment now. Akkor most készítsünk egy belső képet, egy belső festményt. Using the brush of our thought. Használjuk a gondolatainknak az ecsetét. To go inward and connect. Forduljunk befelé és kapcsolódjunk össze. So I'll just give a commentary. Hát ő majd egy kommentárt fog mondani közben. Just relax. Just relax the body. Nyugtassuk meg a testünket. And we make our journey to our inner self and to the source. És elkezdjük a belső utazást önmagunkhoz, a forráshoz. I relax my body. Megnyugtatom a testemet. My legs, my shoulders. A lábaimat, a vállaimat. And I relax my breath. És lenyugtatom a lélegzésemet. And I begin my journey into silence. És elkezdem az utazást a csendben. The journey to meet my original self. Az utazást, hogy találkozzam az eredeti énemmel. Who am I? Ki vagyok én? As I go deeper into silence. Ahogy egyre mélyebbre megyek a csendben. As I step back from the external. Ahogy visszalépek a külső világtól. And go deep inside. És mélyen befele fordulok. I remember. Emlékezem. I remember my spiritual identity. Emlékezem a szellemi identitásomra. Om Shanti. Om Shanti. I am a soul. Én egy lélek vagyok. I am a spiritual being. Én egy szellemi lény vagyok. I am peace. Én a béke vagyok. Peace. Béke. The color of peace. A béke színe. I paint my consciousness. Megrajzolom, megfestem a tudatosságomat. With peace. A békével. Balance. Egyensúllyal. Freedom. Szabadsággal. I am
Én ennek vagyok a lényege. Om Shanti, Shanti. I'm the soul. Én egy lélek vagyok. A point of light. Egy fénypont. I am the essence of peace. Én vagyok a béke lényege. As my thought, so my consciousness. Amilyen a gondolatom, olyan a tudatosságom. And I feel the peace and the harmony flow through all my being. És érzem, hogy a béke és a harmónia keresztül áramlik a teljes lényemen. And I remain in this awareness. Ebben a tudatosságban maradok. Peace, Béke, balance, egyensúly, harmony, harmónia, silence, csend, silence. csend. Peace, Béke, silence. csend. And with one thought, És egy gondolattal, just one loving thought, egyetlen egy szeretetteljes gondolattal I connect to the source of peace, összekapcsolódom a béke forrásával, to the source of the purest love, a legtisztább szeretet forrásával, to the one who is the eternal Father, az Mother, Egyel, aki az örökkévaló Atya, az örökkévaló Anya, friend, the eternal friend, az örökkévaló barát, a point of light. a fényponttal. And I remember. És emlékezem, I remember this original friendship. emlékezem erre az eredeti barátságra, And I begin to feel és kezdem érezni the love that accepts me as I am. a szeretetet, ami elfogad engem olyannak, aki vagyok, The love of the eternal Father, az örökkévaló Atya szeretetét, Mother. az anyájét. I remain in this connection. Itt maradok ebben a kapcsolatban. I remain here with you, Itt maradok veled, the eternal one, az örökkévaló Eggyel, in your light, a fényedben, in your love, a szeretetedben, in your peace. a békédben, And you color me, és beszínezel engem, you color all my being beszínezel mindent with your love, a szereteteddel, with your light. a fényeddel, Love, szeretet, pure love, tiszta szeretet, light, fény, clear light, világos fény and silence, és csend, deep silence. mély csend. I am with you, Veled vagyok, the eternal one. az örökkévaló Eggyel, Love, szeretet, light fény and silence. és csend, Light, fény silence. és csend. So, Om Shanti. Om Shanti. Shanti.